Sziasztok, én Galmatron vagyok, és itt van velem Rickson. Elérkeztünk a Bed Wars következő részéhez. Na, az előbb felvettük, és leállt a videó. Bal szerencsénkre. Ja, a jó gép szerencséjére. Ja. Amúgy nyugi, ez nem ilyen csúfolódás. Tudom. Csak nekem is volt valamikor szargépemnek. Csak megmondtad az igazat, ennyi. Ja. Most minek hazudni, hogyha... Szerverlag. Van az. Van az mindig, hát az kell is. A szerverlag. Amúgy aki szokott ezzel játszani, Skype PvP-n vagy akárhol, és meglát minket, akkor az írjon ránk és adjon cuccot. Nem kell. Csak ő akar magának szerintem. Ja, nekem kell cucc. A kis csalas. Na de. Ezt elhiszek. Jó, kitöltem egy ágyat, mert menő. És háttérben meg a másik telefon, vagyis telefonál. Ez kell a videóba. Megy! Jó van. Akkor kiszedik az ágyunkat. Ja, sárgák vagyunk. Valamit csinálj már! Ó, úgy afkóztál. Szerintem is. Na és ha szeretnétek még Bed Wars részt, akkor... Vagyis a Bed Wars következő része 10 like után fog folytatódni. Előző 6 volt, de most már 10. Jó, gyorsan átépítünk az zöldekhez, és üssük azoknak is az ágyát. Ja, és új Karim van most már, nem a Galmatronnal játszok, hanem a JT Galmatronnal. És megvettem rá a zsékát is. Lehet, hogy unalmas lesz ez a Bed Wars, mivel... Jó, kész van. Szép. Kirakta. Azt is. Egy zöld van még. Az itthon kell legyen szerintem. Ja, itthon van valahol meg. Nincs hova menjen. Ja, és ki is esett. Jól van. És leesek. Nem. Oké, itt vagyok. Oké, már mindenkinek kiüttük az ágyát. Mindig mi vagyunk a nyertes csapat. Hát, nem mindig. Négy perce megy a videó. Még mindig megy? Aha. Na jó, elnézést, elfelejt, csak tudjátok, hogyha gyerek vagy milyennek a szülei. De ezt megmondtad. Mi szerinted most engemet itt néz egy 100 éves? Ja, még egy kék van, jó van akkor. Na ezt az előtt üsse ki, akárki akarja. Na jó. Az igen! 7B. Na hát ez a videó ennyi is lett volna, köszönöm, hogy megnéztétek, itt volt velem Rickson.
Sziasztok!